Na közben, mi alatt a videót forgattam, érkezett egy ellenvonatunk Komáromból, és ugye, mint mondtam, hogy a győri vonalnak a személyvonatai azok bejönnek Almásfüzitő állomásra, az Intercityk azok viszont elkerülik. Viszont, hogy most felszabadult a vágányút, a csörgőnk lassan elkezdi a tolatást. Nagyon megleppe a sok vasútbarátot a komáromi személyvonat érkezése. Én egy elég érdekes megoldást választottam. Innen a Suzuki-k mellől forgatom le a körüljárását, de én úgy gondoltam, hogy nem akarok űrszelvénybe lenni, ezért egy lezárt tehervonatra pattantam fel, amíg itt körüljár a két csörgő. Hiszen mind a két mellettem lévő vágányt használhatják személyvonatok. A tehervonatnak egyébként nem volt mozdony az elején, se a végén, tehát nem indul el. Fotós vonatunk körüljárt, folytatjuk útunkat ebben a gyönyörű napsütésben.
Esztergom és Budapest nyugati pályaudvar felé, ahonnan ez a vonat jött.